Szevasztok gyerekek! Az idősebbeknek tiszteletem, kezi csókolom. Ebben a részben kempingezni fogunk. Láthatjátok is mögöttem a setupot. Hogyha érdekel benneteket, hogy merre megyünk, hogy néz ki a setup, mennyibe kerül ez az egész, és hogy milyen kalandunkban lesz részünk, akkor tartsatok velünk! Na hát a mai menü az chicken soup. Közel 2 hónapos tervezgetés után végre nekiindultunk az egyhetes kalandunknak. Sajnos az időjárás viszontagságok miatt, a nagy füsthelyzet miatt át kellett, hogy alakítsuk az ütemtervünket, úgyhogy így egyből Jasper Nemzeti Parkban, azon belül is Jasper városába vettük az irányt. Nem tudom, mennyire látszik a távolban, hogy mennyire ködösnek tűnik az idő. Hát ez ott mind füst, sajnos. Most 3 órán keresztül füstön át kell menjünk, hogy felérjünk a hegyekbe. Meg kell állnunk, venni egy ilyen Jasper National Parkba egy paszt. De véletlenül rossz sávba jöttem be, aztán vissza kell, hogy forduljunk, aztán meg kell, hogy vegyük, csak ide jöttem a lányhoz megbeszélni. Hát azért indulgatnak a hegyek, de hát látszik nagyon a távolba, hogy nagyon nagy a füst. Úgyhogy a hegyekben elvileg már jó, de itt még lent nagyon rossz a levegő. Hát első napunk végéhez értünk, megérkeztünk. Nem sok mindent láttok már szerintem. De megérkeztünk Jasperbe, és itt van egy Whistler nevű campground, úgyhogy most ezt választottuk, már este 10 óra lesz. Úgyhogy gyorsan vettem ide egy jegyet, most már nem annyira busy a szezon, úgyhogy volt hely, még lesz a 29-es. És akkor itt vagyunk, körbejövünk, itt lesz majd WC, zuhanyzó, itt a kijelölt helyen. Aztán mondták, hogy akkor a múzokkal meg a medvékkel vigyázzunk, mert hát szeretnek itt bent lenni viszonylag sokat. Kész is a lakosztály. Diszkó hangulat. Na jó reggelt, sziasztok! Felkeltünk. És ez a látvány fogad bennünket. Egy ilyen őszszerűség. Itt legelget. Szerintem 20 méterre a sátorunk bejáratától, és ott megérkezett a kis barátja is. Tele van most az egész hely. 4-5 legalább van itt most. És itt sétálgatnak mellette az emberek, szóval semmi. Ők se félnek, az emberek se félnek. El van egymás mellett a két dolog, szóval. És lehetett hallani az egyik. Ott is egy. Visszaaludtunk még egy kicsikét, az az igazság. Úgyhogy most így hirtelen a reggelizéshez kezdünk neki. Életemben először fogok ilyen dolgot használni. És akkor most rá lehet tenni ezt. Benne a víz, látszik kis lángocska. Hát ez nagyon jó kis cucc, és már jönnek fel a buborékok amúgy. Közben nem tudom, látszik-e, a kamera nem adja vissza, de full vörös a nap. Úgy jól néznek ki egyébként a fák, hát néztek ki valaha jól, le van égve az egész hegyoldal. Ugye azt kell tudni erről a Jasper nevű kisvárosról, meg maga a Nemzeti Parkról, hogy tavaly volt egy brutál nagy tűz, és a városnak nem is tudom, legalább a fele leégett, de így házakkal együtt. Úgyhogy tavaly szerettünk volna ide jönni, de végül nem jöhettünk a tűz miatt, úgyhogy most tesszük tiszteletünket.
Úgyhogy a mai programunk igazából szerintem ma bemegyünk a kisvárosba körülnézni, sétálni, megnézni talán egy-két tavat, meg egy-két ilyen túraútvonalat, úgyhogy összeszedelőzködünk, mindjárt főzöm a kávét, aztán lassan indulunk. Kávé a semmi közepén. Nice. Na hát megérkeztünk Jasper városába. Ilyen kisvárosi feelingje van amúgy. Nagyon szép. A háttérben láthatjátok, hogy lennének hegyek. Biztos sokkal szebb lenne egyébként a kilátás. De hát most a füst miatt így ott fent a hegyek tetejét konkrétan szinte alig látni. Na most ide jövünk az információs házhoz. Megkérdezzük, hogy mit tudnak ajánlani kiskutyával, hikingolni, vagy megnézni valami szép tavat, vagy valami ilyesmi. És akkor a mai nap elnézzünk egy-két dolgot, és aztán indulunk majd vissza a kempingbe. Hát végre látunk élő fákat. Eddig mindenütt csak ki volt égve az egész, úgyhogy ez most egy nagyon nagy látvány nekünk. Éppen a piramid tóhoz tartunk. Ott lesz egy ilyen kis kilátó, ilyen lookoutnak hívják, ilyen kicsi hike-kal. Úgyhogy hát tervezünk vinni egy kis ételt, aztán majd megmutatjuk, hogy mit csillezgetünk. Oda fogunk átmenni, arra a kicsi hídra, és arra a szigetre. Maga a kilátás valami elképesztő szép lenne, hogyha nem borulna füstbe itt ez az egész sztori. Szuper ez a view. Az én view is jó. Egy kis kajcú. Lazulás itt a kis székembe. Te is lazulnál? Igen? Na hát megjártuk itt a piramid tavat, aztán elindultunk egy trailre, de aztán úgy döntöttünk, hogy már elég késő van, meg így igazából senki nem volt ott, csak mi ketten, aztán így úgy döntöttünk, hogy így 5 kilométert nem mennénk így a semmi közepén. Úgyhogy betértünk venni egy-egy sapkát, már azt nem hoztunk. Ugye Edmontonban volt 32 fok, mikor eljöttünk, aztán este egy kicsit fázott a fejem, úgyhogy vettünk most egy sapkát, ilyen kis, hát ilyen téliszerű sapkát, úgyhogy ezért most már le tud fülni a levegő hajnalba. Úgyhogy ha megyünk haza, most már kezdődik késő lenni, lassan sötétedik, még szeretnénk vacsorázni egyet kint a campsite-on, így világosba. Ha lesz még idő, megmutogatok egy-két dolgot, de lehet, hogy ezek már következő napra esnek át, úgyhogy legyetek türelemmel. Ezt a csodálatos sapkát vettem. Semmi extra. Szerintem elég jól áll, úgyhogy majd jelentkezem. Na, hát itt van a rooftop tent kicsike. Ennek az ára 1900 plusz tax volt, kb. $2000. Van hozzá egy ilyen létra. Nem rossz amúgy. Semmi nehézsége nincs annak, hogy kinyisd. Igazából önmagát nyitja ki. És kész. Még ezeket a dolgokat beakaszgatod, nem is kell ehhez, hogy fent legyél. Aztán kész is a lak. És akkor ide kell bedugni így.
és akkor ki kell akasztani minden négyet, és akkor kész a lakosztály, benne van már párnánk, már a hálózsáktól kezdve minden. Amúgy nem mondom, hogy meleg volt most, tegnap már egy kicsit hidegebb lesz, de most több ruha lesz rajtunk, én mezitláb után egy atlétába, szóval ki lehetett bírni, de most, hogy így több ruha lesz rajtunk, így sokkal egyszerűbb lesz a dolog. Aztán, hogy milyen dolgokat vettem még, hogy itt ezt kibírjuk, ez volt még nehéz, egy kicsit közelebb jöhetsz. Ezt volt nagyon nehéz megtalálni, mert hogy az én truckom az egy elég régi 2007-es kocsi, és ez igazából nem is trucknak minősül, csak úgy néz ki, és egy ilyen custom build-es bedracknek hívják ezeket a vasakat, amiket így rá lehet fektetni erre az autóra. És ezt nagyon nehéz volt találni, mert már régi a kocsi, és egyetlen egy céget találtam British Columbiába, aki forgalmazott vagy árult ilyet. Hát ennek meg el sem merem mondani az árát, mennyi volt. $1500 került, viszont lehet vele szállítani 270 kilót bír el, szóval a sátor az 80, elbírja a sátrat, elbír minket is, úgyhogy holnap viszont megmutatom, hogy milyen kis kempinges kiegészítőket vettem még. Most azt hozzá kell tennem, hogy most ebbe a Jasperen belül itt ez a Whistler Campground, ez annyira full extra, hogy meleg víz, WC, minden fűtött, én nem erre készültem, hanem arra, hogy nem lesz zuhanyzónk, nem lesz WC-nk se nagyon, és hogy mindent magunknak kell kitalálni, eltalálni, úgyhogy egy csomó mindennel készültünk, de majd szépen megmutatgatom még így a következő napokban. Szóval most gyerünk, csináljunk vacsorát, mert lassan besötétedik, azt nem akarok úgy járni, mint tegnap. Na hát a mai menü az chicken soup, amit kombinálok egy kisebbel, ami szintén chicken soup, csak nem akartam két nagyot venni, úgyhogy egy kicsit meg egy nagyot eszek. Van egy ilyen szettünk, ez mind működik ezen a gázos megoldáson amúgy, és jó pofa, mert így egymásba vannak, és akkor mindegyiknek van egy ilyen kis kihajtója, és akkor így tudod használni. Ugye itt van ez a gáz cucc, ezt ma már láttátok. Ezt le lehet róla venni igazából, ez nem is nagyon kell, de ez kompatibilis ezzel együtt, és akkor fogsz tudni egyből, ha csak ez van neked, akkor meg tudod oldani a vízforralást, meg mindenféle ilyesmit. Ezt ugye levesszük most róla, a tetejét, ezzel lehet így kihajtogatni és akkor így jobban ráférnek a dolgok, jó pofa amúgy. És akkor ezt itt kihúzzuk, ezt a kis pöcköt, és akkor kicsit adunk neki hangot. Úgyhogy én meg majd akkor ebbe rakom, és akkor erre megy majd rá. És akkor ebből leszem meg a levest. Úgyis most jön megint kicsit lehűl a levegő, egy kis forró levessel zárni a napot szerintem korrekt. Kell egy szemetes zsák gyorsan. Mindent külön így gyűjtünk, kidobunk. Megpróbálunk tényleg így mindent szagmentesen zárunk. Ezt majd holnap úgy is mutatom nektek. Mert azért itt bármikor lehet medve, ugye ma reggel láttátok, hogy már itt az őzek itt szaladgáltak. Úgy jól néz ki. Na jó reggelt, szevasztok! Na hát most már lassan dél van, már felkeltünk, reggeliztünk, meg mindenféle ilyesmi. Tegnap este elég rossz lett itt is a füsthelyzet sajnos, nem vagyunk szerencsések, de úgy tűnik, hogy a mai nap egy kicsit azért alakul, és én mutatom, hogy nem tudom, hogy a távolban már egyébként látszik, hogy ott látod a hegyeket a távolban, akkor ugye ide jövök oldalra. Azokat a hegyeket is már viszonylag jól lehet látni, és még itt vagyunk péntekig, aztán szerettünk volna tovább menni egy másik helyre. Meglátjuk, hogy mit hoz a füst, de
de ez így elég ígéretes lehet, és akkor ott van ez a Skytram, egy ilyen hegyi villamosnak hívják, csúnyán magyarra fordítva, és föl lehetne menni a tetejére, de hát elég borsos az ára, ilyen $150 lenne kb. Kettőnknek, ha jól láttam az interneten, szóval azt lehet, hogy kihagyjuk, mert ugye, annyira nem látsz túl sok mindent, főleg a tetején a füsttől, úgyhogy nem biztos, hogy megérné amúgy. De most ilyen vizeséseket nézzünk, ma viszont szeretnénk hikingolni, azért sétálni egy kicsit az erdőben. És akkor ezek a házak azok, ahol lehet zuhanyozni, van meleg víz, szóval tényleg full luxus az egész, WC és tényleg minden zsírúj. Úgyhogy ez egy eléggé ilyen, hát kempingnek hívják, meg itt mindenki el van, de hát ha körülnéztek, mindenki ilyen brutális, ilyen a fél házát magával hozza. Mindenütt csak árvék vannak, kb. Mi vagyunk az egyetlenek egy ilyen sátorral. Az a vicces, hogy az egyik ilyen nagy árui tulajdonos este idejött. Szerintem kb. Az árvéja, tudom, 10-szer annyiba kerül, mint az egész kocsival együtt az egész szettem. És akkor mondta, hogy milyen ötletes és hogy milyen király ez az egész a sátor, meg mindenféle ilyesmi. Na, én úgy készültem fullra, majd megmutatom, hogy milyen dolgokat vásároltam. Én úgy készültem, hogy nem lesz zuhanyzó, én úgy készültem, hogy nem lesz WC, ilyen full nomád kempingre szerveztem be magunkat. Egy csomó olyan dolgomat még nem is használtuk, amit egyébként vettem. De hát most ide jöttünk, egyébként nem olyan vész, az első nap $22 volt a kemping, most a tegnapi 30, mert hamarabb jöttünk be, gondolom, milyen időzónára van bekalibrálva az ár, szóval nem egy nagy dolog. És ha itt körülnéztek ilyen hoteleket Jasper körül, akkor ilyen, hát vannak olyan hotelek, ahol akár $500 egy éjszaka, itt pedig $30 szálltunk meg, jó, persze kellett hozzá a kocsi, meg a sátor, de azért kicsit más így az árazás, úgyhogy, és viszonylag, oké, most elég drága volt a sátor, meg ugye ez az egész dolog, de mondjuk ha még egyszer elmegyünk egy hétre kempingezni, akkor kb. Már bőven visszahozza az árát így a kempingezés, mint hogyha hotelba mentünk volna kétszer egy hétre, szóval. Persze biztos lehet találni olcsóbbakat is, de itt azért elég húzósak az árak, szóval. Hát ami érdekes még, hogy ugye itt bármikor lehetnek medvék is, ahol most vagyunk. Ugye első nap láttátok az őzeket. Itt mindenféle, de egyébként sok olyan városban, ahova bejárnak a medvék, és mindenütt ilyen kukák vannak, itt alul be kell nyílni, vagy nyúlni, és akkor így tudod kinyitni. És ez ilyen medve-proof szemetelő, mert ugye a szagra nagyon jönnek, és akkor ezt így nem tudják kinyitni és feltúrni, úgyhogy jó pofa. Ma reggel jött érte a kukáskocsi, és akkor el is vitte, úgyhogy látjátok, itt szinte egy darab fa nem maradt. Gondolom ez itt valaha egy gyönyörű, szép fenyőerdő, jó levegővel, ilyenek, és ma meg úgy néz ki, mint egy ilyen, nem tudom, ilyen valami háború lett volna itt amúgy, és itt tankok masíroztak volna át a fákon, meg ilyenek. De hát ez van, gyerekek. Kanadában a klímaváltozás ilyen szempontból jelenik meg. Európában ez egy kicsit másképp van. Ott már így kiszáradnak, elsivatagosodnak a dolgok, itt meg minden azonnal kigyullad, szóval nagyon rossz.
És így néz ki az erdő, hogyha nincs szénné égve az egész, mennyivel másabb a külalak, meg így az egésznek a feelingje amúgy, hogy itt ilyen közel vannak a bokrok, meg szép fenyőfák. Mondjuk itt lehet, itt oldalt látszik egy-kettő, azért lehet meg lett égecskélve, de ez a rész itt már Jaspertől lefelé egy 40 kilométerrel már így egész jól megúszta a tavalyi erdőtüzet. Na hát megérkeztünk Sanvapta vizeséséhez. Hát mit mondjak nektek? Látjátok, hogy mennyien vannak. Hát ennyi, ezt kijelzi a Google, itt van az út mellett. Annyian vannak, mint a rohadás. Úgyhogy meglátjuk, hogy megérte eljönni, de biztos szép lesz, már lehet hallani amúgy. És jó a levegő, és gyönyörű, gyönyörű. Nagyon szép színe van a víznek, elég vad. Itt a kajakunkkal elsüllyednénk egy pillanat alatt. Érkezünk lefelé, menők a gyökerei a fának. Wow! Na hát eljöttünk most a vizeséstől egy tavat megnézni. Mit csinálja ahhoz, hogy megelőzd azt, hogy kiszáradjon a tó és tönkre menjen a víz, meg mindenféle ilyesmi. És akkor hát csak mondanám, hogy egyébként ez egy ilyen kis kemping is van itt mögöttem. Ilyen saját bevallásos, befizetett borítékba a pénzt, és akkor itt megállsz egy napra. És akkor a léknek a neve Honeymoon, mivel párommal nem voltunk honeymoonon, 2 éve volt az esküvőnk, így végre elhoztam egy kis honeymoonra. Ide hallom, hogy röhög. Ja, úgyhogy nagyon szép. Úgyhogy itt lehet kempingezni. Itt van 1-2 ember, azért ez eléggé, ez már kezd azért sokkal remótabb lenni, ilyen elhagyatottabb sztori. És akkor innen kinyitod, és jön a víz is iható, nagyon korrekt. Lát, majd feltöltjük a kulacsunkat. És hát így néz ki a tó, nézzétek milyen szép. Egyébként lehet kajakozni is, egy csomóan itt festenek, meg rajzolnak, ahogy látom. Ez nagyon feelinges. Na itt nagyon szívesen kempingeznék egy napot. Meg milyen jól néznek ki. Szanika! Milyen jól néznek ki ezek a vág, olyan, mint hogyha valami levágta volna telibe azokat a hegyeket, ilyen tök egyenes amúgy. Nagyon szép. A gyerekek, megjöttünk hogy is hívják a helyet? Goats and Glaciers. Amúgy jól néz ki, vagy jól néz neki, ha látnád normálisan a hegyeket, de hát tudjátok, mikor jön ma magyar nyaralni? Persze, hogy amikor a legnagyobb füst van az egész országban, vagy hát a megyébe legalább. Viszont egész szépen látszódik így a folyó, nagyon szép ez a rész. Úgyhogy így kedvet kaptam, hogy lefőztem egy jó kis kávét, úgyhogy hát bárhol, bármikor, most már innentől kezdve semmi nem akadály. Úgyhogy ja, élvezzük a view-t, a csodálatos kilátást, és a menő lenne ott lent lakni, ott kis valamelyik kis szigeten amúgy, a kocsival leállni, ott lerakni a sátrat, aztán ott lenni egy, nem tudom, egy fél napot, akkor fürödni ebbe a gyönyörű szép vízbe. A sodrás az elég vadnak tűnik, de nem rossz, gyönyörű, tényleg nagyon szép. Ez a rész úgy tűnik, ez is megúszta az erdőtüzeket, úgyhogy jó ezt látni, hogy vannak még fák. Úgyhogy nagyon szuper, jó ez a nap végre. Kicsit visszább esett a füst, amúgy a másik oldal az nagyon-nagyon szépen kitisztult már. Úgyhogy most arra felé megy el a füst, úgyhogy ez nekünk nagyon jó. A köszi azoknak, akik egyébként eddig nézték a videót, általában nem szokták az emberek végignézni a videóimat. Így nem tudom, milyen 30% hossz, amiket így végignéznek az emberek, de hát valaki meg azt mondja, hogy a 40 perces videó is rövid. Úgyhogy nem lehet megfelelni mindenkinek. De ez a videó szerintem legalább lesz megint 40 perc, úgyhogy kösz szépen, ha már itt tartotok, és azt is, ha végignézitek. Hát megérkeztünk a mai utolsó helyünkhöz, Athabasca Falls. Hát gyerekek, nem néz ki gyengén a dolog, az az igazság. Ez jóval szélesebb, mint az előző volt. Na hát itt a vége, egy kicsit csalok amúgy.
találkoztunk egy ismerőssel, Jasperből tegnap egy néni felismert bennünket. Vagyis a kutyát. Na hát így néz ki, gyermekeim. Mit szóltok hozzá? Amúgy. Majd megnézem otthon a felvételt, írjátok meg a kommentbe, hogy szépen, mert nem látom. Úristen, annyian voltak ott, gyerekek, sorban állás van, ez ilyeneket nem szeretem. Nézzétek meg. Viszont ez itt nagyon mély, oda nézzetek, milyen sziklarendszerek vannak. Wow! Itt leesel, paffanc egyet jobbra, balra, aztán bele a vízbe. Nagyon szép. De szerintem átmegyünk oda a túloldalra. Itt van egy ilyen kis híd, megnézzük onnan is. My mind is playing games with things I can't believe. Fake news coming up my screen. Gold dust over everything. Flip through and I see your face. Cover up with pixelate. But you're so lovely in reality. Kutya méretű madarak járkálnak itt mindenütt. A srác haverkodik a madárral. Óriás ez a madár. Nagyobb, mint Szanika. Nagyobb, mint Szanika. Itt van tőlünk nem messze egy ilyen kis hely, kis gurmé étterem, plusz van ilyen kis faházas lakóegység. Eléggé korrektül néz ki amúgy a dolog. Nem hiszem, hogy a mi költségvetésünknek szól a sztori, de hogy azért így ennek megvan a csíje. Nézzétek, milyen szép. Fú, gyerekek, bejöttünk ebbe a campgroundba, aztán végül úgy döntöttünk, hogy nem ide jövünk, mert nem volt nagyon hely náluk. Csak ilyen nagyon drága, ilyen fire pit-es cucc, és közben én oda leraktam a táskámat, és elmentünk, és ott felejtettem, és elmentünk egy másik campgroundra, befizettünk, keresem a táskám, sehol, mondom, úristen, itt hagytam. Eltelt, hogy fél óra, és jöttem azonnal vissza, hogy tudtam. És ugyanúgy ott volt, kinyitva a zsebek, benne kb. $600 cash, és senki hozzá nem nyúlt, úgyhogy hát mondom, hogy szerencsém volt, de azért ebbe az országban ez általában így szokott lenni, úgyhogy ja, mondjuk azt, hogy szerencsém volt. Úgyhogy megvan. Hát egyet találhattok, hogy melyik a mi autónk. A díszkivilágítás már messzire látszik. Maradj csendben, jó? Maradj csendben, jó? Na jó reggelt, negyedik nap, péntek. Most már azért délután 2 van, reggeliztünk, elindultunk a campsite-ból, most megyünk majd visszafelé a város felé. Úgyhogy a következő 2-3 napunk, 2,5 napunkat egy sokkal ilyen elhagyatottabb helyen fogjuk tölteni. Konkrétan a Google Maps-ban sem tudsz lemenni, Street View-ba kerül nézni, annyira nincs ott semmilyen info, de biztos nagyon szép lesz. Viszont előtte még itt Jasperbe megálltunk, vagy megállunk egy kicsit kajakozni, úgyhogy a Lake Edit nevezetű tóra megyünk ki. Na hát nem untatnálak benneteket, hogy ezt hogy kell összeszerelni, úgyhogy rádobjuk a vízre, aztán mehetünk is. Na, hát itt vagyunk. Nyomjuk neki a kajakozást, csak elfelejtettem hozni a kajakra rácsíptethető kameratartómat, úgyhogy hát nem nagyon fogok tudni evezni. Viszont tudok nektek mutatni, hogy is kéne ezt csináljam. Elég necces. Várj, másik irány. Ezt a hegyet mögöttem megmutatom. Ott van. Elég király, mi?
Meghoztam magammal egy kis chipset. Itt a tó közepén csemegézek. Best. Nem is kell ennél több most így péntek délután. A kutyám meg a másik kajakba sírdogálja, nem vagyok ott. Na hát vége van a kajaknak, már elhagytuk Jaspert és a nagy hegyeket, és megálltunk egy kicsit tankolni. Ittunk egy jó kávét, és akkor az utolsó irányba vesszük utunkat, mutatom. Kadomin felé megyünk, ez egy ilyen, hát egy nagyon pici kis falucska, lesz majd ott egy campground is a közelben, és akkor ott fogunk most lakni 2 napig, és onnan fogunk eljárkálni jobbra-balra, és az a nagyon jó, hogy végre nem nemzeti parkba leszünk, se provincial parkba, ami azt jelenti, hogy végre valahára szabadon lehet drónozni is, úgyhogy igyekszek majd drónos felvételeket csinálni, meg mindenféle ilyesmi, úgyhogy hát nézzük, hogy hogyan fog kinézni egy ilyen vadvidéki falu Kanadába. Nagyon kíváncsi vagyok, mert fogalmam sincs. Na és hát fun fact, mondtam páromnak, hogy jó, hát figyelj, akkor most full tankkal vágunk neki, az a biztos, hát látjátok, hogy a Next Service az 278 kilométerre van, úgyhogy igazából jó döntést hoztunk. Hát ilyen helyre megyünk, hogy majdnem 300 kilométerig nem lesz benzinkút, úgyhogy reméljük, hogy azért telefonjel lesz, de szerintem még lehetséges, hogy az se. Na hát éppen úton vagyunk már Kadominba, félúton járunk, és most itt éppen így csinálgatják az utat, most már ilyen unpaved roadon vagyunk amúgy, és így észrevettünk ott valamit a távolban, nem tudom, hogy mennyire fog látszódni. 6 darab kecske ott a hegyoldalba itt próbálgatnak fölfelé amúgy, fölfelé menni, és úgy állnak ott. És akkor az egyik ott van a tetején, és a másik 5 pedig ott lépked a sziklákon, ilyen nagyon, eléggé meredek az amúgy. Nagyon komolyak. Kadomin egy apró település Alberta nyugati részén, a Sziklás hegység előterében. A neve a Canadian Dominion Mining rövidítése, utalva a múltjára az 1920-as és 50-es évek között pezsgőbb szénbányász város volt. Ma már mindössze néhány tucat lakosa van, de a környék vadregényes túra- és bicikliutak, hegyi patakok, vadon élő állatok, sőt, itt található a híres, bár jelenleg bezárt Kadomin barlang is. Tökéletes hely azok számára, akik szeretik a történelmet és a természetet egyszerre felfedezni. We fall back to the old ways, act like it's a school day, making up shit about someone, try to start a revolution. You still got the same face, but it's tied to a new name. Na, megérkeztünk! Na, halihó. Na, ide jöttünk, megérkeztünk, és akkor a campground szabályai szerint megint self-payment van. Camping fees per unit. $20 amúgy egy napra, úgyhogy bedobunk egy 50-est, 2 napra jövünk, úgyhogy akkor kapnak ajándékba egy $10. Ezzel támogatjuk akkor itt a helyi közösséget. És akkor itt van, azt hiszem, a self-registration. Nézzétek! Az előző tavalyi videónkban ezt már láttátok, és akkor itt ki kell tölteni, neved, a license plate, meg minden, és akkor belerakod a cash-t, és akkor oda beledobod. És ennyi volt a regisztráció. Csak a szokásos. Van akkor WC, akkor ott van, egyébként lehet használni tűzifát. Egyébként nagyon fontos, hogy szokták mindig mondani, hogy csak helyi tűzifát használj, ne hozzál egyik megyéből a másikból tűzifát, vagy provincialből, mert hogy így tudod
tudod továbbvinni. És akkor ahogy látom, vagy látjátok már például ott fönt már laknak, és akkor az a lényeg, hogy így van erre így elindulsz körbe, és akkor ahol úgy érzed, akkor ott megállsz. Nekünk a cél az, hogy most beálljunk valaki mellé, nem akarunk ellen így egyedül, hanem akkor így bármi baj van, akkor legalább legyenek emberek a környéken. Ha jól láttam, telefonszignál az nem nagyon van, úgyhogy hát így welcome to Canada, welcome to Camping Boys, úgyhogy akkor hadd szóljon. Na, megtaláltuk a helyünket, mutatom. Itt lejöttünk a kis útról, egy gyönyörű kis hegy mellett így megálltunk, és akkor vannak itt ilyen parking spotok, itt van jelölve a campsite, majd ide kitesszük a kis regisztrációs papírunkat, akkor itt fogunk lakni, ide mellénk is tud még egyébként állni valaki. Ott fent van WC, és ennyi. Zuhanyzó itt nincs, szóval innentől jön a nomád élet, úgyhogy holnap megmutatom, vagy hát lehet, hogy majd ma, úgyis kell zuhanyozni, hogy mi a terv a zuhanyzásra, készültem. És ami nagyon jó még, nem tudom, hogy behallatszik-e, de nekem ez a kedvencem, amikor ennyire közel vagyunk a patakhoz, hogy itt csobog a víz, és azért ez olyan meditatív tud lenni. Úgyhogy üdvözöllek benneteket a fürdőkádamba a mai este, meg a holnapi este is. Elég nyugtató. Na hát akkor mutatom, hogy lesz a zuhany ma este, meg holnap. Amúgy hoztam egy Home Depot-s vödröt. Több kell! Oké. Jó. Akkor vissza a kocsihoz. Aztán majd mutatom, hogy mi lesz ennek a sorsa. Nem Ice Bucket Challenge, don't worry boys. Megnézzük a WC-t. Itt majd, hát nem tudom azért, én már itt sötétedés után már nem nagyon járkálnék itt amúgy. Túlzottan. De ezen a kis cserfes kis járdaúton itt feljövünk. És aztán az a jó, hogy pont közel álltunk meg, úgyhogy jaj, úristen, ez komoly hiking, gyerekek. És akkor itt vagyunk. Mondjuk ott is meg lehetett volna állni. De olyan szép nagy szikla. Egyébként hoztam fejszét is, hogyha tüzet raknánk, de hát nem. Amúgy neked kell összevágni. Azért lehet összedarabolok egyet, csak úgy just for fun, you know. Igen. Ez itt a WC. És azt hiszem ez az egy van. Hát nem tudom. Nem mondom, hogy el vagyok ájulva amúgy, de még mindig jobb, mint a magyar kórház többsége. Ja, és várjatok. De very important. Kéz fertőtlenítő. Persze, hogy van a világ végén, gyerekek. Persze, hogy van. Itt is. Ugyanez. Úgyhogy nem rossz. Indul akkor a zuhanyzás meg a fogmosás. Ugye én eleve erre a helyre készültem már az első naptól, úgyhogy utána jártam a dolgoknak, és én vettem egy ilyen, ez jó fürdésre, jó mosogatásra, ezek mind ilyen természetbarát, vagy környezetbarát cuccok egyébként, egyáltalán nem károsítjuk vele a környezetet, elég drágák is voltak. És akkor itt van a másik dolog, végre értelmet nyer, hogy miért hoztam ezt a nagy vödörvizet. Gyerekek, aksis tusoló. Hát ezt ki fogjuk most próbálni.
A víz az elképesztő hideg, ezt a részét belenyomod, bekapcsolod, és elvileg pumpálja majd rád a vizet, úgyhogy az elején gyorsan bevizezem magamat ezzel, aztán gyorsan letusolok. Fú, na ez komoly lesz. Így rezeg, nem tudom hallani-e. Azt a rohadt. Atyaé! Te jóságos ég! Működik! Gondoljátok, hogy mekkora lehet, hogy milyen hideg a víz amúgy. Jézusom! Azt a rohadt. Amúgy jó kis cucc, esküszöm nektek, hogy... Na jó van. És van rajta speed. Jó, akkor a többi meg megmarad mosogatni amúgy. Jó éjszakát! Na jó reggelt, szevasztok! Na hát itt vagyunk már Kadominba, eltöltöttük az első éjszakánkat, azon belül is, hogy hívják ezt? White Horse Creek Campground. Ide javarész lovasok járnak ilyen nagy kocsival, talán ott látszik is. Aztán innen járnak el így lóval sétálgatni amúgy a hegyek közé. Fú, hát talán ma aludtam a legrosszabbul, nem tudom, így felkeltem hajnal 2 felé, aztán nagy nehezen visszaaludtam hajnal 4-ig, de onnantól kezdve nem aludtam reggel fél 8-ig. Nagyon, nem tudom, most nagyon fáztam, itt most nagyon-nagyon hideg volt. Meg úgy, nem tudom, lehet, hogy kellett volna kimennem WC-re, de hát így hajnal 2-kor a korom sötétbe úgy kevésbé voltam bátor, hogy ennek nekivágjak, úgyhogy... Ja, de aztán aludtam, most már 11 óra lesz, úgyhogy ilyen 8-tól 11-ig aludtam még egy kicsit, most már jobb az idő is, úgyhogy reggelizgetünk, kicsit késő ide, de így néz ki. Na hát azt akartam még nektek mesélni, hogy igazából így mit eszünk, meg hogy terveztük be így a kaját. Minden kaját magunknak hoztunk, így kb. Az összköltésünk ilyen $300 körül lehet kajában, 6 napra 2 főnek, és szerintem még így is lesz majd kaja, amit hazaviszünk. Mindent megvettünk, én tudtam, hogy reggelente majd szendvicset eszek, főztem előre tojást, szedtünk a kiskertünkből zöldséget, akkor hoztunk egy kis sajtot, meg én esténként levest eszek, ilyen csirkelevest, konzervet, úgyhogy mindig van valami, meg hoztunk egy pár ilyen energy bart, meg kis chipset, meg ilyenek, szóval amit úgy egyszerű tárolni. Van egy hűtőládánk is, ami így a kocsiról fut, de hát így esténként olyan hideg van, hogy így igazából teljes mértékben hidegek a dolgaink, nem romlott meg eddig semmi. Szóval, és most már ez a 5. napunk, szóval lehozható. Ha nem nyitogatod állandóan a hűtőt, akkor simán lehozható. Úgyhogy úgy voltunk vele, hogy inkább akkor legyen az élmény, amire így költünk, meg hogy így el tudjunk így jönni kempingezni, és akkor a kaja pedig a már teljesen másodlagos. Tavaly is így csináltuk. Úgyhogy persze lehetne menni étterembe már, ahol van, itt biztos, hogy nem találnánk éttermet a környéken, de mondjuk Jasperbe meg nézegettük az árakat, voltak húzós áru éttermek, de voltak ilyen simán kifizethető mértékű éttermek is, de nem azért jöttünk, hogy éttermezzünk, úgyhogy ez most ilyen. A mai nap egy hike van beiktatva egyébként, meg egy kis drónozás, aztán meglátjuk, hogy alakul a nap. Aztán holnap pedig egyébként egy ilyen kis reggeli, meg ilyenek után így lassan elindulunk hazafelé, az az út is egyébként szép lesz.
Egyébként itt láthatjátok, hogy így vettünk ilyen fóliákat, ezek ilyen, hát azon rájuk írva, hogy ilyen szagmentesen zárnak, meg minden ilyesmi, azt egyébként kétlem. Egyébként eléggé utána jártunk, hogy a medvék mindent is éreznek, tök mindegy, hogy hány ziplokba, meg hány helyre rakod őket, meg hogy zárod el, meg mindent éreznek, rohadt jó szaglásuk, még elvileg a konzervet is kiszagolják, szóval nem nagyon tudsz ezzel ellen védekezni, úgy tudsz ellen védekezni, hogy nem hagysz szét kaját sehol, mindent belezársz, visszazársz, amit beleraksz ebbe, aztán azt abba, aztán be a kocsiba, szóval igyekszünk ilyen szempontból tudatosak lenni egyébként. Na hát indul a kávé. Én hoztam egy főtt tojást, ugye megpucolva nincs, akkor van szalámim, és kis sajt, kis uborka, és akkor kész is a szendvics. Úgyhogy jelentkezünk akkor, hogyha elindultunk reggeli után szépen a következő úti célunkra. Egyébként ugyanitt alszunk majd ma is, csak innen kirándulgatunk egy kicsit. Amit nem mutattam még nektek meg, az igazából a sátor belülről hallott, hogy mekkora. Egyébként én 175 centi vagyok, én elférek. Azt mondanám, hogy olyan 180 centis ember még úgy aránylag el tudna férni, de afelett ez a sátor már lehet, hogy egy picit kicsi lenne. De hát ezért jó, hogy nem vagyok valami óriási gyerek. Bocs a kupi miatt. Most keltünk. Szóval amúgy nem rossz, és akkor van egy csomó ilyen tartót fent, itt oldalt. Ki lehet nyitni így, hogy kilás, de így be is tudod zárni estére, hogy ilyen, hát nem kemény fedeles, de hogy zárva legyen. És akkor amit még nem láttatok, és az egyik ilyen legfontosabb kellékünk egyébként, az a Power Station, amit vettem. Nagyon jó áron jutottam hozzá, amúgy $350 volt, van hozzá napelem is, amiről lehet tölteni, plusz lehet tölteni kocsiról is. Úgyhogy egyébként nem rossz, ha erős a nap, amúgy nagyon hamar, azt mondják a videókból, hogy ilyen 2,5 óra alatt simán maxra tölti amúgy. És a DC mód viszi ezeket, az AC viszi az nagy áramokat. 600 wattos egyébként, telefonos appal 1500 wattig tudom boostolni. Szóval elbír, otthon teszteltem vízforralót. Azért vettem elsősorban, hogy az elektromos főzőlappal operáljunk, de annyira bonyolult volt ez az elektromos főzőlap, amit vettem, hogy kimondottan fixen csak ilyen, tehát nem tudott elfutni rajta, tehát nem indult el a főzőlap, mert például az alumínium, az a sok kis szett, amit láttatok, amit használunk, az például nem volt jó hozzá. Úgyhogy inkább visszaküldtem, és akkor vettem meg ezt a gázos formátumot. Viszont erről tudunk tölteni telefonokat, kamerát már töltöttem róla, akkor a drónt, meg most is a kamera aksit töltöm amúgy. És akkor itt mutatja, hogy mi újság. %70-on van, és akkor egyből be is kapcsolt, és szépen tölti. Amúgy viszonylag hamar feltölti amúgy a kamera aksikat is. Akkor mondja, mutatja, hogy mennyi az output. 9 watton pörög amúgy most jelenleg. Úgyhogy jó, és hogyha ha esetleg túl feszülne amúgy, akkor egyből le is kapcsolja magát, szóval nagyon-nagyon korrekt cucc. Én féláron, hát már manapság nem lehet tudni, de én féláron vettem, $350 volt az egész egy szolárpanellel együtt. A szolárpanel egyébként nem túl kicsi, kb. Ilyen 30 centi széles és ilyen 70 centi hosszú, nem túl nagy amúgy. De azt ide föl lehet ugye csatoltatni, fönt van a sátramnak a tetején, oda föl tudnám egyébként szerelni, és akkor bármerre mennénk, akkor így
tudná tölteni, vagy ha éppen állunk és nap felé fordulunk, akkor szintén. Szóval ez a cucc, ez nagyon-nagyon király. Ezt innentől kezdve tényleg akár a vállalkozásba is tudom használni, hogyha bármi olyan helyen vagyok, ahol nincs áram, bár 99%-ban egyébként mindenhol volt áram, akkor képes ez nekem segítséget nyújtani. Úgyhogy ez a cucc, ez nagyon jó. Megnéztem egy csomó videót, hogy melyik márkát érdemes. Azt mondták, hogy a Blue Yeti egyébként nem rossz, és náluk pont volt akkor egy akció, amikor én így elkezdtem venni ezeket a camping szettjeinket. Úgyhogy nagyon jó pofa. Elvileg azt mondják, hogy 3000 feltöltésig az garantálja a cég kb., hogy 3000-szer fel tudod tölteni, és utána romlik igazából így el. Hát mi most töltöttük fel egyszer, eddig fúra, de hogy így nem tudom, hogy ilyen, ha csak abban gondolkodsz, hogy kemping, és 3000 feltöltés, az szerintem egy emberélet. Se elég rá, hogy kitold a 3000-et. Úgyhogy ez egy nagyon jó kis barátunk, erről egyébként láttátok, erről pörögnek, meg tudja hajtani a izét is, a karácsonyfa égőt. Itt pont lehet világosan, és nem fog látszani. Tadám! Hát így látszik. Ez sötétbe. Úgyhogy nagyon kis hangulatos, így ki tudjuk este világítani vele a kocsi környékét, amíg nem alszunk. Úgyhogy ez egy nagyon menő cucc. Amit elfelejtettem még amúgy megmutatni itt a kocsiba, hát ami még upgrade-elhető lenne majd a későbbiekben, hogy valahogy rendszert csináljunk a két hátsó ülésen, hogy úgy aránylag mindennek meg legyen a helye, de most így mindig mindent egymásra pakoltunk, hogy az alsót elérjük, aztán vissza, de aránylag ez volt a elektronikai dobozunk. Na, hogy itt van ez az Igloo nevű hűtőtáska, ez egyébként kocsiról is tud menni, és meg tudja hajtani a Power Station is, bár nem olyan sokáig, de itt az, hogy mindig mondjuk a kocsival úton voltunk, mindig elég volt, hogy tényleg mindig mindenünk hideg legyen, főleg, hogy azért az éjszakák sem túl melegek már, de akár a Power Station meg tudja hajtani azt is, főleg, hogyha közül amúgy támogatva van a napelemmel, szóval nem rossz. Jó kis cucc, mindenképp megérte az árát. Amit nem hoztam el, volt egy elektromos grill szettünk, mivel ugye nem hoztunk ilyen hamburgerhúst, meg ilyeneket, így azt otthon hagytuk, de például ha mondjuk egy napra megyünk kirándulni, akkor az elektromos grillt simán meghajtja a Power Station, és hogyha veszünk így a hűtőládába, viszünk hamburgerhúst, akkor simán tudnánk hamburgert csinálni ilyen 1-2 napos kirándulásokba, szóval majd elmondom, hogy így kb. Mennyit költöttem arra, hogy bármikor, igazából bármennyit, bárhova el tudjunk menni így kirándulni. Szépen vezettem egy Excel táblázatba. Úgyhogy majd aki esetleg végignéz a videót is érdekli, hogy jött ki a matek, hogy igazából az egész szett mennyi volt, és az is érdekes, hogy ha már megvan a szett, és nem kell semmit vásároljál, akkor mennyiből tudsz mondjuk elutazni egy hétre Kanadába, hogy mennyire nevetségesen olcsón tudsz kihozni 2 főre egy hetes kirándulást, de majd a végén. Tiger and the tongue of a lion. You're lucky you're not my taste. You taste like water. You're so vanilla. My favorite color. So paint me
Hát itt már az út, gyerekek, itt már nagyon kezd para lenni, látjátok a sziklákat, köveket. Nagyon kiállnak az útból, itt mondja a GPS, hogy 80-nal lehet jönni, hát nem tudom. Biztos, hogy nem én fogok 80-nal jönni. Azt kéne még, hogy itt legyen egy jó kis defektünk a semmi közepén amúgy. De nagyon szép, mindjárt odaérünk, elvileg 4 perc. Na hát felértünk a csúcsra, és akkor elindulunk. Pontosan, hát azt hiszem talán oda fogunk felmenni. Ha minden igaz, olyan 3 kilométernek írta egyébként. És akkor vissza 3. Találkoztunk egy fickóval, éppen itt kamerázgatott, ilyen távcsővel. És azt mondta, hogy itt már elég sok grizzly medve van, és pont mutatott is egyet, én nem is tudom, ilyen 15-20 kilométerre lehetett, amerre épp nézett, és láttuk, hogy ott sétálgat. Na, viszont van nálunk 2 dolog is, Petránál is, meg nálam is van egy bear spray. Ezt reméljük, hogy nem kell soha használnunk. Elég sok videót néztem, hogy kell jól használni, meg mit kell csinálni, hogy megelőzd a medvékkel való találkozást. Plusz van nálunk egy ilyen kis horn is. Lehet, hogy ez már eleve el tudja ijeszteni amúgy a medvét. Szóval ez se egy rossz dolog, ezt most szerintem ki is próbálom. Ez pedig az a durva, hogy ez 8 másodpercnyi ilyen paprika spray-szerű sztori van benne, és ennyi. És aztán kifogyott, és kuka. És 2 darabot vettünk, 70, mennyi volt? Igen, $70 volt darabja, és ez ilyen fegyvernek minősülő tárgy, le kellett adni a nevemet, címemet, mindenemet, szóval nagyon durva a sztori. De ez viszont lehet mindenkinél, sokszor ez is elég, meg ez általában arra való, hogy így távol tud tartani a medvét, hogy így 2-3 percenként belefújsz egyet, és akkor így igazából a magad körül így teljesen lerázod, vagy szólsz, hogy itt vagy, de szokták még javasolni, hogy beszéljél hangosan, meg tapsolj, meg énekelj, ha egyedül vagy, szóval meglátjuk, de én azért is én egy kicsivel jobban aggódom most a medvék miatt, úgy alapból, de reméljük, hogy nem találkozunk egyel se. Viszont akkor ezt a dudát, ezt már most off, most on, hát csak megnyomom, gyerekek. Azt a... Elvileg van benne legalább ilyen 25-60 darab nyomás, valami ilyesmi, szóval van hangja gyerekek, azért egy kicsit beizélt a fülem. Komoly kis cucc. Ez nem is tudom mennyi volt, $10 volt Amazonról amúgy, nem egy olyan költség, ami olyan vészes, szóval ha megmenti az életedet, szerintem minden pénzt megér. Oda nézzetek! Azért ez elég menő. Milyen szép. Ott nem tudom, ott látszódik, jaj, látszódnak lefelé ott a kocsik. Jó sokat jöttünk. Meg elég meredek most már. Így 3 percenként egy picit bedudálok. Biztos, ami biztos. Úgyhogy mindjárt fent vagyunk. És akkor ott az gyönyörű lesz, azt muszáj lesz megmutatnom, az nagyon-nagyon szép. Na, megérkeztünk a csúcsra, hát azt mondom nektek, hogy szerintem megérte feljönni. Itt bármikor bárki, ha éppen erre jártok amúgy. Azt hiszem, na mutatom amúgy, hogy néz ki itt a dolog mögöttem, azt nézzétek. Elég menő. Ott jöttünk végig onnan balról, látszódik az út amúgy, végig ott az erdők között, és akkor arra a hegybe megyünk befelé.
Az pedig ott nagyon jól néz ki ám. Az ott az a kis bekanyarult hegynek a bal oldala nagyon szép. És akkor arra megyünk vissza, láttunk jönni fel embereket, úgyhogy megvárjuk őket, aztán lemegyünk együtt. Elképesztő a csend amúgy. Így nincs itt semmi, meg senki. Úgyhogy teljesítettük a mai trailünket, túléltük a medvéket. Halljátok ezt a csodálatos csendet, hogy a szellő átjárja a hegyeket. Gyönyörű szép csend van. És akkor egyszer csak messze nektek ASMR. Na hát akkor elindulunk lefelé. Kicsit nehezebb lesz lefelé, mint felfelé volt szerintem, és elég meredek, meg csúszik a kő, meg ilyesmi. De hát akkor találkozunk ott lent. Mutatom azért, hogy így aránylag hogy néz ki. Ugye ezt így le kell így húzni, itt a ravaszon így az ujjad, ezt így lehúzod, és akkor ezzel a fekete kis cuccal lenyomod, és kb. 8 másodpercet van. Vagy nyomod mind a 8 másodpercig, vagy szakaszosan. Én nekem ez mondjuk most itt végig a zsebembe volt, de vannak ilyen menő tartók, amiket így rá tudsz tenni ide a gatyádra. Marad, medve úr, marad, medve úr. És akkor így egyből elő tudod szedni, és általában az a lényeg, hogyha a szél felét fúj, akkor igazából cseszheted, mert így lehet, hogy a fele az arcodba megy, és soha nem így magad felé, hanem egy kicsit így a medvé arca felé kell, hogy fújjál amúgy, legalábbis ahova majd így fut. És hát így minden, a vadálmaimban elképzeltem, hogy így nyomom, mint a revolverrel a vadnyugatiak, és akkor így előkapom, és már fújom is a medvét, de hát lehet, hogy a valóságban összefosnám a valagamat, nagy valószínűséggel. De a lényeg, hogy soha nem szabad futni, mert ha futsz, akkor vége. Fára mászni sokkal jobban tudnak, mint te, gyorsabbak, mint te, és az egyetlen esélyed az, hogyha nem futsz. Szóval, meg hát a bear spray, meg a horn, amit mutattam itt az előbb. Úgyhogy hát ilyenek, megmásztuk akkor az első csúcsot. Ez volt igazából az első ilyen komolyabbnak számító hike-unk. Persze vannak jóval nagyobbak, meg hosszabbak, de itt ezen a területen ez egyébként egész jónak számít, meg nagyon szép volt a teteje. Na, visszaértünk. Hát nézzétek meg, hogy milyen poros lett a kocsi. Atyaég! A quadok szétporolták előttünk végig az utat, meg mi is. Na, jó reggelt, szavaztok! Itt az utolsó nap. Indulunk haza a campgroundból, úgyhogy úgy döntöttem, hogy felnyesek legalább egy fát, ezzel is adunk a közösségnek, hogy ennyivel kevesebbet kelljen dolgozniuk. Ezt a videót pedig nem a Milwaukee szponzorálta, de most egy ilyen fejszét vettem amúgy. Úgyhogy na nézzük, hogy amúgy menne-e. De hát szerintem menne, hát persze, hogy menne, hát nem vagyok én nem vagyok én szerencsétlen, aztán majd mindjárt kiderül. Azért ez, nézzétek meg, az első húsítás pont a közepébe amúgy. Jó napot kívánok! Hát így kell fát hassogatni, gyerekek. Csak mondom. Általában ezt, ha jól tudom, négy felé szokták. Ez mondjuk egy kicsit fájt. Egyébként nagyobbal szokták kétkezessel, de nekem most csak ilyenem van. De hát megy ez, mint az ágyba húgyozás. Úgyhogy akkor ezt ide készítjük a következő kollégának. Viszont ha már valamit meg kell említenem, hogy valaki támogatja a videót, vagy nem, nincs támogatás, viszont a cég, akitől vettem, amin a sátor ráfekszik arra a vasra, mindenképp szeretnék nekik egy ilyen shoutoutot mondani, majd be is linkelem egyébként
a cégüket, British Columbiában vannak. Csak is kizárólag nekik volt az én kocsimra kompatibilis ilyen bedrekjük, és nagyon segítőkészek voltak, és egy óriási súlyt vettek le így a vállamról, mert kb. Egy hónapon ment rá. Körbe bicikliztem az egész várost, és mindenki azt mondta, hogy lehetetlen, nem lehet megoldani, erre a kocsira ilyen nincs, maximum ilyen custom build, és az is Amerikából 4-5 ezer dollárért, ezt pedig 1500-ért vettem, és hát látjátok, ki állja a próbát. Most egy hétig aludtunk rajta, mentünk jobbra-balra, majdnem, szerintem lesz, hogy 1000 kilométer a mai napunk vége, mármint úgy összességében a hét, úgyhogy köszi szépen, nekik nagyon jó fejek voltak. Úgyhogy akkor irány haza, de még egy csomó kis falun fogunk keresztül menni, úgyhogy lehet, hogy megállunk majd még, aztán kamerázunk egy kicsit. I'm the only one to turn wine into water. Pace me out. You taste like you're never gonna love. You're never gonna love. You're never gonna love. I know. You taste like water. You're so vanilla. My favorite color. So paint me Na hellóka! Hát megérkeztünk most már, vagyunk Edzonba, ez viszonylag közel van már Edmontonhoz. Hát megy a nagy tankolgatás, 45-öst még belerakunk, aztán kb. Annyira jövünk ki benzinbe a végén, mint amennyi benne volt, mikor elindultunk, úgyhogy majd tudok mondani egy árat, hogy mennyi volt ez az egész trip. Hát az biztos, hogy abból érzed, hogy megérkeztél amúgy egy városba, hogy Canadian Tire, akkor mit mondjak? Tim Hortons, tehát ahol van Tim Hortons, az azt jelenti, hogy te még nem vagy falun, meg nem vagy kint a vadonban, mert itt kb. Mindenhol ezek. AW, Tim Hortons, Starbucks, Canadian Tire, Walmart, mindenhol, csak ezek vannak, bármelyik városba bemész, ugyanezek. Konkrétan nem tudom, van maximum 15 brand, és mindenütt ugyanazok vannak az egész országban, amúgy brutál. És a legkisebb kis helyen is, ha van egy Tim Hortons, akkor fix, hogy nem vagy még kint falun, szóval. De hát láthattátok, ott, ahol mi voltunk, ott nem voltak ilyen dolgok. Na, megálltunk pihenni egy kicsit, még egy olyan 100 kilométerre vagyunk otthontól, és találtunk egy ilyen, az útszélen egy ilyen autót. Hát ezek a régi pickup truckok, Ford, azt hiszem, nagyon menő. És az a durva, hogy a városban, Edmontonban rengeteg embernek van ilyen kocsia a garázsba, és nyáron, amikor szép az idő, akkor kijönnek vele. Olyan pöpec állapotban vannak, hogy tényleg hihetetlen, hogy tudták ilyen szépen megőrizni egyébként a kinézetét ezeknek az autóknak. Na, egy ilyet szívesen vezetnék, megvan a feelingje. Igazi ilyen nagy maffia játék, aki régen játszott vele, abban voltak ilyen kocsik. Na, hello! Na, hát tegnap este hazaértünk, de már elég késő volt, úgyhogy nem akartam felvenni semmit, már szinte semmi nem látszódott volna. Na, de akkor mutatom. Közben az a lényeg, hogy egy hét alatt tömeggyilkossá változtam. Mutatom, hogy miért. Temérdek mennyiségű szúnyogot, meg rovart kapott el a tent, ezt majd le kell tisztítani. Meg itt a kocsi is elől. Úgyhogy jövő héten megpróbálom lemosni majd. De hazaértünk, úgyhogy kibírta a kocsi, minden rendben volt. Szóval az egész egyhetes tapasztalatom, vagy tapasztalatunk igazából nagyon pozitív. Elképesztően, azt mondom, hogy megérte ezt az egész szettet felépíteni, elképesztő jól funkcionált, minden úgy, ahogy elterveztem.
úgyhogy innentől kezdve bárhová az egész országon belül fogunk tudni utazni, úgyhogy ez nagyon-nagyon-nagyon király. Főleg az, hogy innentől kezdve már csak a kajára, meg a benzinre kell költenünk, vagy a belépőkre igazából. Úgyhogy ennél olcsóbban nem lehet innentől kezdve nyaralást kihozni, mint amennyire szerintem mi hoztuk ki. Majd a pénzügyeket majd megmutatom a végén, hogy egyébként ez az egész mennyi volt, ugye ezt mondtam is a videóban a legelején, de hogyha az elől eltekintünk, hogy mondjuk a következő nyaralásunkhoz már nem kell megvenni semmit, akkor az, hogy csak a kaja, a benzin és a belépők ára kell, hogy nálunk legyen, és most ez az egy hét körülbelül $600 jött ki, de ezt majd megnézzük a végén. Egyébként a tapasztalataink nagyon jók, tényleg elképesztő kedves emberekkel találkoztunk, nagyon-nagyon szép volt a környezet, de ezt láttátok ti is a videóban. Amit elrontottunk az, hogy mivel itt ilyen 30-35 fokok voltak a városban, ahol lakunk, amikor elindultunk, így egy kicsit így mondtuk, hogy jó, hozunk egy-két pulcsit, meg egy-két ilyen melegítőt, hogy úgy ne fázogassunk, de azért este az a baj, hogy fáztunk, mert nem volt nálunk megfelelő ruházat, úgyhogy legközelebb erre oda kell majd figyelnünk. De hogyha veszünk egy-két komolyabb meleg ruhát, és esetleg hozunk még egy takarót, akkor teljesen jól fogjuk bírni. Ilyen 10 fokok voltak este, volt, amikor 6, ott azért már fázogattunk egyébként, de ha lett volna tényleg jó, még több meleg ruhánk, esetleg tényleg lepedők, amivel így még a sleeping bageken kívül még tudjuk magunkat betekerni valamibe, akkor ez simán lehozható lett volna. Így volt egy-két éjszaka, amikor kevésbé tudtunk aludni, mert nagyon hideg volt, de túléltük, szóval ezen kívül pedig más ilyen rossz tapasztalatunk nem volt, ez is igazából nem egy rossz tapasztalat, ez egy ilyen önhibánkon belüli dolog, amit nagyon könnyű lehetett volna kijavítani. Úgyhogy nagyon szuper volt ez az egész, még csak most kezd így bennünk így leülepedni az, hogy hol voltunk, meg mennyi mindent csináltunk. Úgyhogy fel tudtunk töltődni 100%-ig, remélem, hogy ez egyébként a videókból is visszajött. Úgyhogy nagyon szépen köszi, hogyha idáig végignézted a videót. Nagyon nagy király vagy. Úgyhogy még jöjjenek amúgy a pénzügyek, aztán lassan eljön a videó vége is. Egy ideje tart már, úgyhogy tényleg lassan itt az ideje befejezni. Na lássuk az árakat. Kerekíteni fogom mindenképp a számokat, hogy egész számok jöjjenek ki. A sátorért $2000 fizettem, a sátor vasra, amire rámegy a sátor, 1415-öt, a kávéfőző $63 volt, az a gázos főzőszet 105, a 2 hálózsák fejenként 42, ez a gázduda 13, a 2 bear spray 165, az elektromos zuhany 70, a Power Station és a Solar Panel 350, a 2 szék 113, a hűtőláda $80, a szagellenes zacskóink $74 volt, az egy kicsit szerintem drága volt. Akkor vettem egy ilyen medvebiztos tárolót, ez egyébként ilyen hátizsákos túrázóknak való, ezzel lehet, hogy egy kicsit mellé lőttem, 135. A környezetbarát szerek $60 kerültek, ebből kb. Ez a 2/3 megmaradt. Vettem egy bögrét, $35, az edénykészlet 55, a First Aid Kit, amit hál' Istennek nem kellett használnunk, 12, és az izobután, amiről pörögtek ezek a gázos melegítéseink, 3 darabot vettem $37, ebből az egyiknek a felét használtuk el. Szóval az egész összeadva $4866, szóval ennyibe került az összes mindenfajta camping dolog, ami számunkra kellett ehhez a túrához, és innentől kezdve ugyanúgy a javarésze megmarad, és nem kell újat vennünk, úgyhogy innentől kezdve tényleg bárhová tudunk utazni
étel és benzinpénzből. Na de akkor nézzük, hogy ez egy hét alatt mennyit költöttünk a kajára, a belépőkre és a benzinre még összesen, és akkor adjuk össze ezt a két számot. A benzinünk az $208 került, és ha jól számoltam, olyan 980 kilométert utaztunk. A kocsim egyébként olyan 15 liter teszik 100 kilométeren, amit tudom, hogy egy kicsit sok magyarként számolva, de itt azért jóval olcsóbb a benzin. A belépőkre majdnem $2 hiány $200 fizettünk, és akkor így a kis benzinkúton vásárlás kétszer, és a városban bevásárolt kaja, és minden ilyesmi az összesen $293 került, ami azt jelenti, hogy ezt az egy hetet, vagy inkább 6 napot $699 hoztuk ki, kutyástól, 2 személyre, mindennel együtt, és ha összeadjuk a két számot, akkor $5565 költöttünk teljesen mindenre egy hét alatt, hogy el tudjunk jönni, túrázni. Egyébként a kanadai dollár, ha valakit érdekel, az 250 forint körül ugrabugrál, ami azt jelenti, hogy akkor mi most ezt 2 fő plusz kutyára kihoztuk az egyhetes kemping nyaralásunkat 175 000 forintból. Nem tudom, hogy ez mennyire jó vagy nem jó, szerintem nem egy vészes ár egyébként, úgyhogy ezzel lehet számolni. Na hát, de minden videó egyszer véget ér. Úgyhogy köszönöm szépen, skacok, hogy végignéztétek, remélem, hogy emészthető volt. És azt is remélem, hogy tetszettek a számok. Szerintem egész korrekt áron kijöttünk egy hét alatt, ha nem számoljuk a belefektetett pénzt. Szóval innentől kezdve bármerre megyünk, benzin és kajapénzből kb. Megúszunk bármit. Úgyhogy hát nagyon szépen köszönöm. Beszéltünk arról, hogy senki nem támogatja a videót, te viszont tudod támogatni a videót méghozzá azzal, hogyha kommentelsz és lájkolsz, az óriási segítséget nyújt nekem, és ráadásul az a jó benne, hogy teljesen ingyen van. Ezzel el se bírjátok képzelni, hogy mennyit tudok segíteni nekem, mint videókészítőnek. Úgyhogy hálás vagyok az eddigi feliratkozásokért. Az előző videóm is egész sok embert érdekelt, és egész elindultak megint a subscribe gombok, úgyhogy hálás vagyok, köszöntöm az összes új embert, sziasztok! Úgyhogy tényleg, köszi szépen még egyszer, aztán ahogy ígértem, innentől szeptembertől beindulnak a dolgok, legalább havonta egy videó, aztán lehet, hogyha belefér, akkor 2 is. Nem ígérem, hogy mindegyik ilyen hosszúságú lesz, lehet, hogy el kell kezdeni végre ilyen rövidebb videókat is csinálni, aztán az nem telne ennyi időbe. Úgyhogy még egyszer köszi, találkozunk a következő videóban, szevasztok!